Na, ez egy úgynevezett unboxing, azaz kicsomagolás videó. Egy Sepach HS100-as asztali körfűrészt fogok kicsomagolni. Most vettem, megmutatom, mit fog felváltani. Ezt fogja felváltani, ez egy Skill kézi körfűrész, amit én építettem be az asztalba. A célját ellátja, de sajnos pontatlan, nem tudtam egész pontosan beépíteni, úgyhogy pontatlan, nem tudok vele derékszögbe vágni, és úgy gondoltam, hogy egy asztali körfűrész fogja nekem ezt a feladatot megoldani, a pontosság kihívását. A körfűrészt azt a mal.hu-n rendeltem, 46.000 pár száz forint volt. Alapvetően elégedett vagyok a mal.hu-val, a átvétel körül volt egy kis kavar, mert azt írták ugye, hogy akár már másnap átvehető, és én már másnap az átvételi pont közelében voltam, és ez az akár belekavart a történetbe, mert nem volt átvehető, ezért rendelés, törlés, új rendelés és a többi, és végül is így egy héttel később kaptam meg, de öröm az örömben, hogy így végül nem kellett szállítási költséget fizetnem érte, viszont azt hiszem legalább kétszer annyit elautóztam, mint ami a szállítási költség volt emiatt. Na de se baj, itt van a körfűrész. Tehát ez egy asztali körfűrész, nézzük a technikai adatait. 2000 wattos, 5000-es fordulatszám, 230 voltról üzemel, fűrészlapátmérő ugye 250 mm, 30-as lyukkal. Ez fontos, ez a 30-as lyuk, mert a kézi körfűrészhez vettem egy fűrészlapot, és annak 30-as volt a lyuka, viszont a kézi körfűrésznek 16-os a tengelye, úgyhogy kellett valamit belerakni, amit én itt házilag oldottam meg, és ez is egy fájó pont volt nekem, mert nem sikerült pontosan megoldani, és ez komoly vibrációkat okozott a általam készített asztali körfűrésznél. Viszont léteznek ez ilyen átalakító gyűrűk néhány 100 forintért, úgyhogy ha valaki belefut ebbe a problémába, akkor ezt ezzel meg lehet oldani. Miért vettem a Sepachot? Alapvetően, tehát így az olcsóbb kategóriás asztali körfűrészeket nézegettem. Én itthoni barkácsoló vagyok, nem akartam nagyon nagy pénzt kiadni érte. Ez volt az az árkategória, ami úgy szerintem nekem árérték arányban megfelel, tehát mindenképpen szerettem volna egy olyat, amin nagyon könnyű az állítási lehetőség. Itt látszik a képen, hogy ez ilyen gyors szorítóval megoldott, van neki vonalzója, állítható a dőlésszöge, viszonylag nagy asztala van, és lába is van. Egyetlen szívfájdalom, ami ebbe az árkategóriában sajnos nem megoldott, hogy ez a ütköző, ez nincs megfogva két oldalról, úgyhogy már gondolom, hogy mozogni fog, de várjuk meg a végét. Szóval miért döntöttem a Sepach mellett? Alapvetően Einhell-t nézegettem, Einhell készülékeket, abból vettem egy párat. Nincs túl nagy bizalmam egyébként az Einhell készülékekbe, és az Einhell forgalmazójánál próbáltam egy kis árengedményt kicsikarni, de válaszra sem méltattak, úgyhogy van benne egy kis DAFC és düh, illetve úgy gondolom, hogy ez a Sepach ugyan rá van írva, vagy Germany, kicsit utána olvastam, valójában ez is egy kínai gyártmány, de mégis reménykedem benne, hogy azért van benne valamilyen német pontosságból. Szóval ezért lett ez a Sepach körfűrész. Na nézzük, akkor bontsuk ki a dobozt. Ma reggel sikerült végül átvennem a szállítótól. Hoppá. Nézzük, mit tartalmaz a doboz. Így egy kézzel megoldom, másik kézzel tartom ugye a kamerát. Nézzük. No, hát a doboz ugye tartalmazza alapvetően elsősorban a lábakat. Ezek ilyen vékony fémlemezből hajlított, de elég stabilnak tűnő lefestett lábak. Egyszer. Aztán ez is valamilyen láb. Ez is acélból, vagy valamilyen lemezből, vaslemezből hajlított téma. Ugye a használati utasítás, amiben van-e magyar? Nincs. Nagyon jó. Tehát német, angol, francia, mindenféle. Magyar nincs, de nem baj. Aztán ő kicsoda? Hát ő valamilyen távtartó lehet, szépen becsomagolva. Nagyon jó. Egy elszívócső.
vannak itt ilyen további valamilyen szerelvények, majd mindjárt kiszedjük. Most egy pillanatra a kamerát félreteszem és kiemelem a dobozból a gépet. Hát megtörtént a kiemelés, hát a háza az ugye jól láthatóan műanyag, jó kis hajlékony műanyag, bár nem hiszem, hogy ennek különösebb funkciói lennének. Egy ilyen toló, léc, ez is műanyag, dobozban van még a aszfaltoldat, ez is nagyon vékony fél milliméteres lemez. Önmagában nem kéne, hogy baj legyen, hogy ilyen vékony. Itt van még egy ilyen, ez a vonalzója, illetve a távtartója. Ez a távtartó az alumíniumnak látszik. Gyorsszorító, valami műanyag. Ezt is tegyük ide. Hungarocel vissza a dobozba, mielőtt a kutya szétszedi. Gondolom ez a használati utasítás sem bár elképzelhető, hogy kell, de nélkülözzük, és akkor van még itt egy további doboz, valamilyen módon megfogadva, amit nekünk ki kéne szednünk. Nem tudom, hogy hogyan. Na, próbáljuk meg kiszedni. Azt gondolom, hogy el kéne döntenem valahogy a fűrészlapot. Ó, hát dől ez magától is. És akkor így ki lehet szedni. Nézzük ebben a dobozban mi van. Mondom, ebben ilyen további szerelvények lesznek. Igen, ebben van a szerveütköző, ami el ne törjön. Szintén műanyag és nagyon vékony alumínium keveréke. Ezt is ide rakjuk félre. És a lábaknak a merevítői, hát és elég vékonyka, valami vékony csőből préselve, reméljük majd a feladatát ellátja. Illetve a fűrészvédőlap, néhány további, ezek ilyen gumi, valamilyen sarokelemek, csavarok, és ez nem tudom mi lehet, majd kitaláljuk, valamilyen gyertyapipának néz ki, plusz egy alátét. Igen, itt egy alátét, ezt is kivesszük, ne vesszen el. És akkor még marad maga a készülék, amiről le kéne hámozni ezt a műanyag zacskót. És a fűrészlapot nem látom. Benne van, nagyon jó. És egy pillanatra fölmerült bennem, hogy vajon alaptartozéka a fűrészlap. De úgy látszik, igen. Tehát levettük az zacskót is. Ez egy ilyen vídia, illetve valamilyen kemény fémforrasztással rendelkező fűrészlap, ami alapvetően egész kis aranyos történet. Maga ez az asztal, ez is egy ilyen hajlított vékony fémlap. Itt a vonalzó, itt vannak a szerszámok hozzá, az állítója, bekapcsolója. Na hát, ez volt ebben a dobozban, 46 néhány száz forintért. Mindjárt össze fogom rakni, hát azt ahhoz két kezem kell, úgyhogy ezt most nem fogom levideózni. Alapvetően számítottam arra, hogy a kínai termékek azok, a német-kínai termékek azok alapvetően ilyen szerény anyagválasztással bírnak. Remélem pontos lesz. Hát a remény hal meg utoljára. Előtte meg a lepény hal. No hát jelentkezek majd egy másik videóval is, ahol már tesztelni fogom a összeépített készüléket. Gondolom ennek az összeépítése nem olyan nagy ördöngős, hogy néhány csavart kell összehúzni. És akkor kész lesz. Köszönöm a figyelmet.